Jó napot kívánok, tisztelt hölgyeim és uraim! Tisztelettel köszöntöm a sajtó munkatársait. A mai napon külügyminiszter asszonnyal volt alkalmunk szót váltani a kétoldalú, alapvetően gazdasági típusú kapcsolatainkról. Elmondtam miniszter asszonynak, hogy a magyar kormány egy új külügyi és külgazdasági stratégia mentén teszi a dolgát. Ezt az új külügyi, külgazdasági stratégiát, mi ugye keleti nyitás néven neveztük el, és a keleti nyitás egyik legfontosabb pillére a kaukázusi köztársaságokkal való gazdasági kapcsolataink még szorosabbra fűzése. Abból kiindulva, hogy kaukázusi köztársaságok piaci struktúrája és a magyar gazdaság struktúrája lefedik egymást, így eredményesen tudunk együttműködni. Georgia számunkra egy hagyományosan jó partner. A kapcsolataink kifejezetten problémamentesek. Magyarország mindig is erőteljes támogatója volt Georgia euró-atlanti integrációs folyamatának. A keleti partnerségi program során, amit az Európai Unió folytat, mindig kifejezésre juttattuk, hogy szerintünk országspecifikus programokra van szükség annak érdekében, hogy az Európai Unióhoz közelebb kerülni kívánó országok a lehető leggyorsabb folyamatokon keresztül tudjanak közelebb jutni az Európai Unióhoz. És van egy nagyon fontos közös energiaügyi együttműködésünk, egy nagy közös vállalkozás, amelyet Agrinak hívnak. A magyar kormány egyik fontos célkitűzése volt az, hogy az energiafüggetlenségünket növeljük ez alatt a kormányzati ciklus alatt. Ebben az Agri előkészítésének egy nagyon fontos szerepet tulajdonítunk. A két ország közötti gazdasági kapcsolatok folyamatosan bővülnek. 2011-ben elértük a gazdasági válság előtti legmagasabb értéket külkereskedelmi forgalmunk tekintetében, 2012-ben pedig ez a helyzet tovább javult, és a tavalyi esztendőben külkereskedelmi forgalmunk elérte az 50 millió dollárt, amelyet azonban jelentősen emelni kívánunk. Jelenleg a legfontosabb együttműködésünk az a Kutaisi repülőtér felépítésében való öt magyar cég részvételét jelentette, valamint a Bank of Georgia közép-európai központja itt működik Magyarországon, a Wizz Air pedig most már heti 7 járatot üzemeltet Kutaisi városából Kijevbe. 25 georgiai cég működik Magyarországon, és két magyar gyógyszergyárnak, a Richternek és az Aegisnek van képviselete Georgiában. Erre alapozva a jó politikai kapcsolatokra és a gazdasági struktúrák hasonlóságára alapozva mi azt gondoljuk, hogy a gazdasági kapcsolatainkat jelentősen lehet növelni, ezért is a mai napon aláírjuk a két ország közötti gazdasági együttműködési megállapodást, amelynek nyomán létrejön a két ország között a gazdasági vegyes bizottság, és abban állapodtunk meg külügyminiszter asszonnyal, hogy a gazdasági vegyes bizottság első ülését még az idei esztendőben meg fogjuk tartani. És a gazdasági együttműködésünk jelentős javításának területeiként az infrastruktúra fejlesztéseket azonosítottuk be, mind közlekedési, mind energia területen. Magyarország kifejezetten érdekelt a Baku-Tbilisi-Kars vasútvonal munkálataiban való részvételben, illetve ennek a közlekedési folyosónak a meghosszabbításában Magyarország irányába. A mezőgazdasági együttműködésünket a feldolgozott élelmiszerek exportja, valamint a know-how és a technológia átadás területén kifejezetten bővíthetőnek tartjuk, és a vízgazdálkodás, valamint vízenergia területén is magyar vállalatok lehetőséghez juthatnak majd Georgiában. A lehetséges gazdasági együttműködési területek között vannak két ország vasútvállalatai közötti
együttműködés is, és mindezekről majd a gazdasági vegyes bizottság keretein belül fogunk megállapodni. A mi tapasztalatunk az, hogy a gazdasági vegyes bizottságok kifejezetten jó keretet biztosítanak a keleti nyitás keretében a gazdasági együttműködésünk szorosabbra fűzésében. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Tisztelettel felkérem Maja Pandzsikidze asszonyt, a Georgiai Köztársaság külügyminiszterét, hogy tartsa meg beszédét. Thank you very much. Unfortunately, I can't speak Hungarian. Köszönöm szépen, sajnos nem beszélek magyarul, ezért angolul fogok önökhöz szólni. Köszönöm szépen, államtitkár úr, nagy megtiszteltetés, öröm számunkra, hogy itt lehetek Magyarországon barátok között. Szeretném megköszönni a magyar félnek azt a meleg fogadtatást, és azt a rendkívüli baráti vendéglátást, amelyben részesített. Nagyon szimbolikus a mai látogatásunk. Ma 14-én ünnepeljük a Magyarország és országunk közötti diplomáciai kapcsolatok megalapítás. Magyarország volt az első azok országok között, amely független Georgiával kapcsolatot diplomáciai szinten létesített. Közös egymás iránti elismerés és kiváló kapcsolat az országok közötti közös támogatás és a közös erőfeszítések támogatása továbbiakban is biztosítja a jövőnket. Ebben a tekintetben nagy örömmel fogadjuk azt, hogy Magyarország georgiai területét, illetve az atlanti erőfeszítéseinket támogatja, amelyek a mi legfontosabb külügyi kapcsolati erőfeszítéseinket jelentik. Szeretném aláhúzni, hogy Magyarország iránti látogatásom nagyon sikeres volt, mindig is barátságos és baráti országként tekintettük Magyarországra. Martonyi úrral, aki valamint a házelnökkel nagyon sokféle külügyi és közös témát tudtunk, regionális és országaink közötti témát megtárgyalni, a NATO, illetve az Európai Unió területéhez tartozó témákat is tárgyaltuk. A jelenlegi külügyi, illetve külpolitikai kapcsolatainkat is a saját országunk tekintetében megbeszéltük önökkel, illetve az új kormányunk nagyon nagy hangsúlyt fektet arra, hogy mi hamarabb a NATO-hoz és az Európai Unióhoz csatlakozhassunk. Szeretnénk az európai és az euróatlanti struktúrákba bekapcsolódni, és tulajdonképpen az új kormányunk elkötelezett annak érdekében, hogy ezt a folyamatot folytassa. Természetesen érdemes azt is megemlíteni, hogy a külügyi intézetben, ahol nagy tiszteletet jelentett számomra, hogy kiváló szakemberek vettek részt annak a beszédemnek a meghallgatásában, amely az országaink külügyi, külpolitikai aspirációról szóltak. Nem csak jó emlékekkel távozom Magyarországról és Budapestről, hanem arról is, avval is, hogy a kormányaink közötti gazdasági és turisztikai egyezményt aláírjuk, ami remélhetőleg nagyon fontos lépés lesz a kétoldalú kapcsolatok, kétoldalú együttműködés további növelésében a két ország között, ezeken a területeken. Mindennek előtt szeretném aláhúzni, hogy nagyon jól megértjük egymás szándékait, remélhetőleg közös erőfeszítéseink teljesen ki tudják aknázni azokat a lehetőségeket, amelyek a két országaink között vannak.
Tisztelettel felkérem Maja Pandzsikidze külügyminiszter asszonyt, valamint Horváth Viktória turizmusért felelős helyettes államtitkár asszonyt, hogy aláírásukkal lássák el a magyar-georgiai turisztikai tárca közi megállapodást.